Na hát, sziasztok srácok, én itt most Szilárd Magic vagyok, és ebben a mai videóban Stumble Guys-ozni fogunk, de előtte is szeretném sietmagat azzal szponzorálni, hogy most már Twitch-en is elérhető lettem, amit majd nem sokára a videóban be is fogok vágni, és amúgy annyit szeretnék elmondani, hogy a képernyőn látjátok most a nevemet, meg hogy nézek ki, és 2 hetente tudok vállalni körülbelül egy Twitch élőadást minimum, de maximum hetente egyet, de azért ne bízatok annyira bennem, én is tudok néha bénázni dolgokon, de hát vágjunk is bele! Hát itt is vannak a játékban. Most ebben a mai részben annyit szeretnék megcsinálni, hogy a tournament részben jussunk eddig a 100 Beast Bucksig. Mint látjátok, nem vagyok azért annyira messze tőle, de közel se vagyok annyira, szóval kezdjük el a játékokat. Nem tudom, melyikkel kezdjük. Kezdjünk a Legendary Block Dash-sel, vagy a Beast Arénával. Szerintem kezdjük egyet a Beast Arénával. Mielőtt azt mondják, hogy nagyon jó Stumble Guys játékos vagyok a dolgaimból kiindulva, nem, eléggé nagyon béna játékos vagyok. Szóval, hogyha nem szeretnétek béna gameplayt látni, akkor ne folytassátok a nézést inkább. De igazából a döntést a ti kezetekben van. Hát ez a pálya nem az én személyes kedvencem. Egyből elcsesztem az első ugrást is. Nem. Amúgy ezeken a piros himniken nehéz igazából könnyű átmenni, csak tudni kell a jó ritmus hozzá. És nem úgy, mint én, ahogy sikeresen rosszul számoltam ki a dolgokat. Így. Így. Nem. Mondtam, nem vagyok egy túl jó Stumble Guys-i játékos. Na. Ki is estem. Nincs gond, folytathatjuk továbbra is. Vesztettünk egy pici gemet, viszont közelül lettünk a 3. szinthez. De most szerintem próbálkozzunk egy Legendary Block Dash-sel. Kicsit drágább a kezdés, 20 gem. Legalább be kéne jutni a döntőbe. Azon belül is legalább a döntő feléig el kéne jutni. Mondjuk a Block Dash-ekben tudok mutatni nektek egy olyan trükköt, amit szerintem ti is tudtok, mert ugye ez már alap, hogy vannak az ilyen egyréteges falak, ez több rétegre is működik, de egy falon nagyon könnyebb. Hogy amikor 4 kocka semmelyik sincs megtörve, itt például, itt át lehet menni a falon, itt mikor középen pont 4 kocka találkozásánál, akkor működik. Csak ezt nehéz kivitelezni ilyen sok játékossal, de remélem meg tudom mutatni nektek, de nem tudom megmutatni most, mert sokan vannak még. De majd a második fordulóban talán lesz egy pici esélyem, még most is. Amúgy írjátok meg majd kommentbe, hogy szerintetek milyen ez a Stumble Guys Mr. Beast-es event season, mert ez inkább season. Nekem úgy tetszik, de mégse annyira Stumble Guys-ba illő. Elrontottam. Hát akkor 20 gem mínusz, az elég fájdalmas dolog. De legalább megvan a level, és visszakaptuk azt a 20 gemet, szóval van még egy esélyünk, amúgy nem, több is van. Ezeket a Beastcoinokat is érdemes lenne megszerezni, de szerintem a Beastcoint azt a következő részben szerezzük meg. De szerintem még lehet, hogy ebben a részben el tudunk jutni a nézzük. Nézzük, mit pörgetünk. Egyet tudunk pörgetni, nézzük. Tudja, hogy valami epic lesz, szóval, hogy ezt nem kell tovább folytatni. 50 mitig tuti, hogy nem az lesz, mondom. Mondjuk jó is lenne, ha az lett volna. De hát folytassuk.
Beast, és akkor mondjuk egy Beast eset így a változatosság kedvéért. Ahogy azt elfelejtettem mondani, hogy ha szeretnétek még több ilyen gameplayes videót, akkor iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot, és osszatok meg a videókat ismerőseitekkel, és nyugodtan ti is kezdjetek el YouTube-ra töltögetni. Az appnak a képét, a letöltési... Komolyan. Beragadtam ide. Hát ezt nem gondoltam át rendesen. Amúgy a vágó alkalmazás az a CapCut. Még beérek simán, szóval ez így jaj, jött ki. Na most igazából nem profizmus, hanem ez szerencse. Szóval én a játékokban általában csak szerencsés vagyok, nem ügyes. Hát én úgy vélem, hogy az életnek a 2/3 szerencse, a maradék 1/3 tudás. De nézzük a következő pályán. Mi lesz? Hát a Mr. Beast-es új szint. Mert ugye ezt persze máshogy nem lehet kivitelezni, csak a legszarabb pályákat egymás után. Már nem azért. Na, kezdődik megint, most még nem szorulunk be oda. Most leesünk oda. De ez a labda, ez nagyon-nagyon erős. Szóval ez a labda nem is az, hogy üt, hanem ez túl gyors, le kéne lassítani. Hogy ez újratöltését. Mert ezt tudom, hogy ez a labda az alapvetően is lassan tölt be, lassabb, mint az átlag, de hát akkor is. Ugyanaz a helyzet a labdával, meg a vizes rúgással, de akkor is túl erősek. Szóval, hogy le kéne ilyen gyorsra lassítani őket, hogy betöltődjenek. És úgy szintén tartunk ezeknél a lengőgenyákról. Persze, hogy ellök, persze visszalök. Jó, most nagyon is jók vagyunk, még van esély beérni. Á, nem. Nem baj. Nincs gond, semmi baj. Nézzük, mi fog ebből össze... Hát így elég lassan fogunk felmenni, de aztán megyünk vissza erre a gyönyörű szép Legendary Block Dash-re, amit igazából tiszta szívemből nem kedvelek. Azon nehéz, hogy ebben meg vannak engedve ugye a speciális módok, és itt nagyon lehet legenyázni, mert itt az emberek olyanok, hogy így lögdösik az embereket, szóval, hogy ellökik, mert ugye én most csak nem érdekel megy a gemem, mert bármikor újra egy tudom gyűjteni, mármint én nem szoktam venni, én egyszer vettem meg a starter packot. A testvérem, kinek nevét nem fedem fel, ő többször kapott, de hát én meg többször kaptam máshol, szóval tök mindegy. Stumble Guys-ben nem költöttem egyszer. Eddig egy perc volt meg, csak egy, a többi az nulla, csak vágytam rá, hogy megkötnénk, de nem lett meg soha. Még nem is hiányzik, mert is kinyitottam a kedvenc kinyitottemet, ezt a Mr. Invisible-t. De most megpróbálom megint megmutatni nektek azt a falon átmenetelő trükköt. És az mindegyik fajta falon működik, még a duplán is, sőt még a triplán is. De egészen a legegyszerűbb, meg ezeknél a tüskéseknél nem nagyon érdemes sokat gondolkodni, mert hogy itt vannak olyan játékosok, akik gyakorlatilag beleütnek abba a tüskékbe. Egy tüskék mondjuk, hogy hasznos az ibót, gondolom ezt tudtátok, mert ezt mindenki tudja, amikor letölti a játékot, ezt tudja mindenki, de attól még elmondom, hát ha valaki nem tudta. Ez a glitch olyan fura ott lent, ez a glitch az olyan furcsi. A következő mi? Legendary Block Dash, nem miért ne? Na, nézzük, mi lesz belőle. Jó, most nem tudom mutatni, remélem. Most nem tudtam megmutatni, nem baj. Jön még egy ilyen fal, érzem. Éreztem. Na, láttátok? Így kell átmenni. Mondjuk ennek 49% az esély, hogy működik, szóval nem 50.
De láttátok, ott volt mellettem az a kis default és biztos, hogy nem default játékos, csak ahhoz volt kedve, hogy azzal játszik. Na, most, ugye ez működik kettes falakon is, akkor sokkal nehezebb, volt csak kettő van. És igazából láthatok mellett, szóval ilyeneken is működik, csak nincs értelme. Na, itt a tüskéknél nagyon kell vigyázni, imótolni kell, biztonság kedvéért, amikor a tüské hozzád ér, akkor feldob, ugye? Szóval imót, feldob, nincs gond. Tüske, imót, nincs gond. Látjátok? Igazából nincs semmi bajom el. Hát ez most egy egyszerű akadály. Majd akkor lesz baj, amikor labirintus részt kapjuk, mert garantáltan kiesem. De egyszer sikerült átadnom rajta, akkor is valahogy sikerült átglitchelnem az egészen. De megütni nem baj. Na most jön a kedvenc részem. Ez. Hát nem így terveztem, de hát így is sikerült. 8 ember maradt most, 7-en kiesnek, és az utolsó nyer, aki garantáltan nem én leszek. Szóval, hogy tudom, hogy valami ki fog ütni engem, vagy ki fog rúgni, ki fog ölelni, biztos vagyok ebbe benne. A Szlomonnak a késes gabonapehelynek van ilyen képessége. És ki is ütöm a késes gabonapehelyt. Tudod, hogy nem gabonapehely, ezt csak én neveztem el így. Hívjátok, amit meg akarjátok, szerintem ezért le a legjobban. Amúgy. Na, nézzük a következő akadályt. Ez ugyanolyan. Nem jött össze. Most nem nagyon kéne trükközni, bármikor úgy esetek ki, hogy nem esnék. Na, tudtam, hogy van annak rugása, mondjuk az a Pespe volt, szóval, hogy mit is vártam tőle, mert ez persze skin. Na, imót. Nézzük. Nincs gond, ez az. Kiesett valaki. Nem már, nem esett ki ez a tonhalas doboz. Gyere, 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 ha mersz. Gyere, gyere, gyere. Úgy van. Rúgjál fel, úgy van. Olyat kapol. Kapsz egy nyaklevest. Remélem ízleni fog. Akkor... Na, ilyenkor hasznos a... Ha-hó, miért nem dobott fel? Nem baj, nem mindig sikerül minden elsőre, másodikra, néha 3892-re, és még egy kört kell játszanunk ahhoz, hogy elérjük, amit szerettem volna. Hát akkor egy utolsó kör. Jó, belefér. Most legyen egy Beast. Legyen egy Beast. Nézzük, mi sül ki belőle. Amúgy miért csak egyedül vagyok ebben? Ezt megkérdezhetem? Azért. Ez előző furcsa volt, mert egyedül voltam bent. Ja, még velem sose történt, mindig utoljára lépek be általában. Az öreg, jó öreg betöltés. Igen. Megvárjuk ezt a lehúzódas, azt mehet a menet. Hagyjunk már, pont beérek. Mi van? Hát ez nem ért engem túl jó dolgon. Nem értük még mindig el. Hülyetek, szerencsétek van, akkor még egyet játszom, mert még egyszer hogyan bénázom. De szerintem ez a kör után el is búcsúzom tőletek, mert nekem sincsen sajnos végtelen időm.
De amúgy visszatérve a videó elején mondtam, hogy Twitch-en is elérhető vagyok, szóval ott, de számítsatok olyan nagyon-nagyon hosszúakra, egy óra maximum, szerintem másfél nagyon maximum a közvetítési idő, szóval nem szeretnék azért ennyire sokat még, annyira felkapott még nem vagyok, szóval, hogy még kis pici mag vagyok a YouTube-on. Twitch-en meg nem is beszélek semmiről, még hogy épp hogy bejelentkeztem. Na figyeljetek, ezt hívom a kedves bugnak. Mondjuk általában nem kedves, de most kedves volt. Kivételesen hozzám. Emiatt fogom megnyerni ezt a kört. Emiatt fogom. Mármint csak ezt az egyet. Másodikba ki fogok esni, ezt tudom jól, szóval, hogy hiába hiszem azt, hogy igen, nem kiemesek, ki fogok. Ellöksz, akkor nem lökszel, akkor csak átugrok rajtad. Jön a jó öreg. Így, és akkor így már is mehetünk, így. Mondjuk ezt eléggé elrontottam, de úgyis beérünk. Bent vagyunk, tökéletes. Bent vagyunk. Spektételjünk egyet. Ha aki nem bírja az epülőt... Ja, most semmi. Semmi nem szóltam. De mi ez az új speciális hullám? Annyira furcsa. És már megint ezen a fors pályán vagyunk. Már nem azért, kaki. Ez a himbilimbis rész se annyira vészes azért, aki jól tudja csinálni, az középen, az a titok, hogy középen kell menni. Itt mindig próbáltok itt kicsikét jobbra menni. Nem tudunk átmenni, mert miért tudnánk átmenni? Igen, egyből itt így, és itt van egy ilyen technika, amit igazából csak véletlen tudtam megcsinálni. Most viccen kívül ez csak véletlen volt. Tehát folytassuk a bénázást. Előre, jump, jó. Előre, jump. Elütött, jó, nincs gond, legalább előre ütött, nem hátra, mint általában szokott. Beütök döntőbe? Szerencse. Nem fog bejutni, hát hiába fohászkodok, nem fog bejutni. De bejutottam, hát profizmus, addig mindig kiestem a másodikba, de hát most szerencsém volt. Szerencsém. Nos, következő kör, ugyanez. Mondjuk ez nem lepett meg semennyire, se senkit. Hát akkor megint most megyünk ott középen pattogóson. Itt egy, kettő. Szerencsére nincsen senkinek sok labdája. De éppen mondani akartam, hogy senkinek sincs labdája, erre van valakinek. A labda a legnagyobb genyaság ebben a játékban. Túl erősre csinálták. Most ne vicceljünk, hogy ezt megnyerem. Nem nyerem meg labdással, biztos, hogy nem. Vesztettem. Legalább egy második pozícióra elegendő valamit érjek el. De labdával túl könnyű. Ekkor bejutottunk egy döntő harmadik helybe, ami nekem sose sikerült, legalább ennyire örülök magamnak. Haha. Jó, elértük a 4-es szintet, kaptunk pénzt, és szerintem zárjuk azzal a videót, hogy pörgessük el. Nem értne? Van most 120, az hány pörgetésre elég? Pontosan 5 pörgetésre elég. Ja nem? 3-ra. 4-re. Nézzük. Első pörgetés. 4 Mythic Mr. Beast. Nézzük a következőt, második. Penguin. Duplicate Bank. Igen, jön a kövi. Nézzük, mi lesz belőle.
És majom. És a duplikét bankot valamiért sose kapom meg. Jaj, de megkaptam, jaj, de jó, akkor pörgessünk. Még egyet. És ez az utolsó záró lesz. Remélem. Úgy nem remélem. Remélem tudok még egyet pörgetni. Hát, majom. Akkor jön még egy kicsit duplikét megint. Duplicate bank? Aha. 15-öt fogok kapni, mondjuk nem lesz elég. Skippeltük. És miért van 40? Csak pörgetünk, ameddig csak tudunk. Ez az ilyen pörgetős videó lesz a végére. Fel velem. Nézzük valami mitik. Ez még pont nincs meg, de ezen most jól jártam. Most végre lementünk 10-re. Hát amúgy szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Majd nézzétek meg a Twitch-et is. De hát további jó szórakozás az élethez, és nyomjatok egy lájkot és egy iratkozást. Köszönöm.